Sziasztok, ma dorszozni fogunk. Én most nem félek, de lehet, hogy játékozni fogok. Én Sára vagyok. Stupid Girls-ba. Tehát nem tudom tudni. Majd hagyjuk. De basszus, az 4-es, nem. Én a 1-esbe akarok, nem előzőbb. Na, jó van. Nem azt mondom, hogy félek, de nem is vagyok olyan jó kedve. Most. Még. Wow. De szép hotel, mennyibe került. Ez egy egész szálloda, már nem azért. Kulcs, ez itt van. Itt már megszoktuk. Csak állj már fel. Csak ezek a hangok itt így beállításokban le van véve a égni. Levettük. Basszus, kell a kulcs. Jó. Szerintem nézzünk meg több szobát. Ez mi? Ó, oké. Itt eléggé sok minden volt. Csak itt jönnek ezek a hülye YouTube üzenetek, azt majd szerintem kivágom. Ez magától kinyit. Velem nem lehet viccelni. Nem, ezt Hannával sokkal jobb játszani, én ezt nem értem, hogy hogyan kell. What? Ebben sincsen semmi. Nem kapunk manit. A múltkor azért haltam meg. Csak gyere már ki. Oda nem megyünk le. Hiába ott tudok kijutni, én oda nem megyek le. Sajnálom. Vagy de. Basszus, ez miért ilyen hangos? Jó. Oké. Én hallok itt valamit. Ezzel bújtam be. Ó. Ez itt a pszt. Ez itt nagyon idegesít. Basszus, hol van a pszt? Jó, nem érdekel. Én már félek. Legalább szerzünk pénzt. Nem áll. Oda föl nem megyek. És én ki akarok lépni. De a videó miatt nem fogok. Milyen szoba. Na, én ezt a szobát rendeltem meg. És most tényleg villódzott a lámpa, vagy csak én vak vagyok. Jó, szerintem a második. Vagy nem. Miért foglaltam ide szobát? Jó. Én maradok. Érdekes. De... Menj már befogtam. Karakterem is érzett fosok.
az eső. Reméljük. Oh no. Rohadjál meg. Mi? Look at me. Nem. Rohadjál, mi? Nem mondtam se. Oh. Éreztem. Akkor most nem vagyok vak. De rajta itt lesz az apszt. Én itt leszek, szerintem. Ó, ne. Ó. I see you. Nem. Hogyan gyújtsam meg? Nincsen gyújtó. Jó, kösz. Vagy ez mi? Ez hanyas? 15. Itt már voltam, vagy nem voltam? Ez mi? Oké. Ez nem olyan ijesztő játék eddig. Ja, de. Söre? Milyen? Ez mi? Hagyjuk. Kocsmában vagyok. Na, ez mi? Itt mi történt most? Itt régebben játszottam a pankával. Jaj. Itt amúgy hagyjuk, szerintem most itt kijutni kéne. Itt most nem az a rácsos ajtó nyílt ki, ami ott volt fönt.